2012 őszén Magyarországot egy olyan bűncselekmény rázta meg, amelynek puszta ténye is felfoghatatlan volt. Egy 11 éves kisfiú, Szita Bence eltűnt Kaposvárról. Az ország néhány napig reménykedett, majd kiderült a szörnyű igazság. A gyermeket brutálisan meggyilkolták. Az ügy nem csupán egy bűnügyi dosszié, nem csupán egy per, és nem csak egy rendőrségi jelentés. Ez egy olyan tragédia, amely az egész nemzet lelkébe égett bele, és amelynek emléke a mai napig kísért minket. Ebben a videóban nem csak a bűncselekmény részleteit idézzük fel, hanem megpróbáljuk megérteni, hogy hogyan juthatott idáig 3 ember. Hogyan születhetett meg egy démoni indulat, amely végül egy gyermek életét oltotta ki. És hogy mit jelentett mindez a családnak és az országnak. Szita Bence 2001. szeptember 26-án született Kaposváron. Édesapja elhagyta a családot, anyja pedig külföldön dolgozott. Ezért kisgyerekkorát anyai nagymamája gondozásában töltötte. Nagyon jó volt a viszonyuk, de később a nagymamának az egészségügyi állapota nem engedte meg, hogy Bencét tovább nevelje. De milyen gyerek is volt Bence? Egy kisfiú, aki olyan volt, mint bármelyik 11 éves. Tele volt élettel, kíváncsisággal és álmokkal. Szerette a focit, szeretett játszani a barátaival. Kedvenc focistája Francesco Totti volt. Emellett a motorsport iránti szeretete is ismert volt. Nagy álma volt, hogy felnőtt korában profi versenyző lesz, és mindennél fontosabb volt neki a családja. A testvérével, Lillával különösen szoros kapcsolatot ápolt. Mondhatni elválaszthatatlanok voltak. Bencét felső csomoládon ismerték és szerették. Az emberek még ma is emlékeznek a mosolyára és a nevetésére. Egy kisfiú, aki előtt még ott állt az egész élet. De Bence élete nem volt mentes a nehézségektől. Ez a kisfiú korán megtapasztalta, milyen, amikor a felnőttek világa darabokra hullik. És talán éppen ezért ragaszkodott annyira nevelőapjához, Gyöngyi Sándorhoz. Kettejük kapcsolata szeretettel és kölcsönös tisztelettel teli volt. Ez a kötelék adott erőt Bencének, és ez a kötelék vált végül a tragédia egyik kiváltó okává is. Hogy igazán megértsük a Szita Bence ügyet, először meg kell értenünk, nem csak egy áldozatról beszélünk, hanem egy kisfiúról, akinek álmai voltak, egy kisfiúról, akit szerettek, és akit soha nem felejt el az ország. Bence élete tele volt szeretettel, de a család árnyékában már ott munkált valami, ami lassan elkerülhetetlenné tette ezt a tragédiát. Bence nevelőapja minden erejével próbálta biztonságba tartani a gyermeket. De Sándor életében ott volt valaki más, Polcz Erika. Erika egy féltékeny és manipulatív nő volt. Féltékeny Sándor múltjára, féltékeny a gyermekek közti különbségekre, és mindenekelőtt féltékeny arra a szeretetre, amit Bence kapott. Azt érezte, hogy kisfiú áll közte és Sándor között. A feszültséget tovább erősítette az is, hogy Polcz Erikának volt egy saját gyermeke is. Úgy hívták, hogy Balázs. És Bencével egykorúak voltak. A két fiú között állandóak voltak a veszekedések és a rivalizáció. Bence gyakran érezte, hogy ő a kívülálló. A szeretetet, amit nevelőapjától kapott, nemhogy csillapította volna a helyzetet, hanem olaj volt a tűzre. Polcz Erika szemében Bence egyre inkább akadállyá vált. Egy fiúvá, aki szerintem mindent elvett tőle. Ő egy anyafigura volt a kisfiú életébe, de ő nem a gyermekeként tekintett rá. Egy nő, aki démonnak nevezte, és aki idővel elhatározta, hogy Bencének el kell tűnnie az útból. Egy család, amelynek a központjában egy kisfiú állt, és egy nő,
akinek a gyűlölete lassan mindent felemésztett. Ez a gyűlölet később elvezetett a sötétség legeslegmélyére. ...2012. október 29-én este Polcz Erika bejelentette a 11 éves Szita Bence eltűnését. A vallomása szerint a Tesco melletti játszótéren veszett nyoma. A rendőrség azonnal riasztotta az egységeit. Kutyás rendőrök, önkéntesek, búvárok lepték el Kaposvár környékét. A Deszeda tó vizét centiméterről centiméterre vizsgálták át. Erdőket fésültek át, dűlőutakat jártak be, mindenki Bencét kereste. Egy ország tévéképernyőn keresztül követte az eseményeket. Mindenki imádkozott, talán csak eltévedt, talán valaki megtalálja és épségben hazaviszi. De a rendőrök tudták, ha egy gyermek 24 órán belül nem kerül elő, az esélyek drasztikusan csökkennek. És az első nyomok már ekkor arra utaltak, a történet, amit Polcz Erika mesélt, nem áll össze. Az ország remélt, a család rettegett, és a rendőrök egyre biztosabbak voltak abban, nem egy eltűnésről van szó, hanem valami sokkal sötétebbről. Polcz Erika története az első pillanattól kezdve ingatag volt. Először azt mondta, hogy Bence a játszótérről tűnt el. Aztán azt, hogy a fiú magától ment el. Később megint más verziót adott elő. De a rendőröknek már volt valami, ami cáfolta a szavait. A biztonsági kamerák. A felvételek pontosan mutatták, ki merre járt azon az estén. És Erika meséje darabokra hullott. A rendőrség egyre jobban szorította a gyűrűt. Erika vallomásai ellentmondtak egymásnak, és az időpontjai nem stimmeltek. És miközben kifelé kétségbeesett anyának mutatta magát, befelé egyre nyilvánvalóbb lett. Pontosan tudta, hogy hol van Bence, és mi történt vele. A rendőrök tudták, ha megtörik Erikát, kiderül az igazság, és a hazugságok mögül előbukkanhat a valóság. Egy valóság, amely sokkal kegyetlenebb volt, mint bárki képzelte. November 3-án, 4 nappal az eltűnés után Polcz Erika végül megtört. Beismerte, Bencét nem idegenek vitték el, hanem ő maga adta át 2 hajléktalan férfinak, Bogdán Józsefnek és Kertész Józsefnek. És akkor a rendőrség megkapta a választ arra, amitől mindenki félt. Bence meghalt. A kisfiú holttestét Toponár mellett egy erdőben találták meg. A látvány még a tapasztalt nyomozókat is megrendítette. Egy rendőr vallomása alapján. Sok mindent láttam már, de ez kegyetlenség volt. Olyan kegyetlenség, amire nem lehet felkészülni. A boncolás feltárta az igazságot. Bencét előre kitervelten, különös kegyetlenséggel bántalmazták. Testén több mint 40 szúrt és vágott sebet találtak. Késsel és ásóval okozták őket. De a legborzalmasabb megállapítás az volt, Bencét még élve temették el. A halálát fulladás okozta. Az elkövetők először egy másik helyen ásták el a testet, de egy vadász rajta kapta őket. Zavarukban újra kiásták a kisfiút, és egy másik helyre vitték. Végül Toponárnál az erdő mélyén ásták el ismét. A vadász vallomása később kulcsfontosságú lett a bíróságon. A vadász így nyilatkozott. Megláttam őket az erdőben, azt mondták, hogy csak szórakoznak, de az arcukon látszott, hogy valami nincs rendben. Később tudtam meg, mit láttam akkor. A hír bejárta az országot. A keresésnek vége. Szita Bence meghalt. Egy kisfiú, akiért az egész ország imádkozott, végül az erdő mélyén elhagyatva, legkegyetlenebb módon lett befejezve az élete.
és ezzel elkezdődött a második rémálom. Annak feltárása, hogy hogyan történhetett mindez. A nyomozás során 3 név vált közismertté. 3 ember, akiknek történetei látszólag teljesen különböztek. De ezen az őszön összefonódtak. Az egyik legkegyetlenebb büntetben. Polc Erika, a felbújtó. A nő, aki a nevelőapával, Gyöngyi Sándorral élt kapcsolatban. Féltékeny volt a fiúra. Úgy érezte, hogy Bence áll közte és a férfi között. És amikor a gyűlölete mindent elborított, elhatározta, el kell tüntetnie. Erikának több sikertelen gyilkossági kísérlete is volt Bencével szembe. A gyilkosság előtt próbálta megmérgezni, de a szer túl büdösnek bizonyult, így nem próbálkozott. Szellemidézőhöz is elvitte Bencét, mert állította, hogy Bencében egy démon lakozik. Bogdán József, az elsőrendű vádlott, egy többszörösen büntetett előéletű hajléktalan férfi. Az utcáról került az ügy középpontjába, amikor elvállalta a piszkos munkát. Kertész József, a másodrendű vádlott. Ő volt a csendesebb, a gyengébb láncszem. Vallomásai szerint Bogdán fenyegette, de végül részt vett a tettben. A bíróságon egyikük sem vállalta a felelősséget, mind a 3 egymásra mutogattak. De a bizonyítékok világosak voltak. Együtt vettek részt a büntetben. Egy nyomozó nyilatkozata. A 3 ember karaktere különböző volt. Egy nő, akit felemésztett a féltékenység. 2 férfi, akik pénzért és talán a saját gyengeségük miatt vállalták a szörnyűséget. Együtt alkották a gonoszság profilját. Október 29-én este Bencét elcsalták. P. Erika üzenetben hívta magához. A kisfiú buszra ült és Kaposvárra ment. Talán azt hitte, hogy ez egy hétköznapi este lesz. De aznap este az életét akarták elvenni. Erika autóval vitte magával, mellette Bogdán József és Kertész József ült. A sántosi erdő felé hajtottak. Ott a fák között kezdődött a gyilkosság. Késsel és ásóval támadtak rá. A kisfiú kétségbeesetten küzdött, de esélye sem volt. A boncolás később több mint 40 szúrt és vágott sebet rögzített a testén, és végül, amikor már nem bírta tovább, beletették a sírba. Bence még élt. A föld maga oltotta ki a lélegzetét. És miközben a 2 férfi végezte a piszkos munkát, Erika ott állt és világított nekik a zseblámpával. Nem fordult el, nem ment el. Végignézte. Végignézte, ahogy egy ártatlan gyermeket eltemetnek élve. Az ügyész nyilatkozata. Ez volt az egyik ügy, amelyik a legszörnyűbb volt mindközül. A gyermek halála nem pillanatok alatt történt, hanem hosszú percekig tartott, amíg a föld megfosztotta az utolsó lélegzetétől. Egy kisfiú, akinek az élete tele volt álmokkal. Egy nő, akit felemésztett a féltékenység. És 2 férfi, akik pénzért mindent megtettek. Az erdő csendje őrzi azóta is annak az éjszakának a borzalmait. A Szita Bence ügy nyomozása példátlan alapossággal zajlott. Összesen 1436 oldalnyi nyomozatirat született. 30 tanút hallgattak ki, és 12 szakértő véleményét kérték be. A rendőrök tudták, ha igazságot akarnak szolgáltatni, megdönthetetlen bizonyítékokra lesz szükségük. A legfontosabb nyom a vádlottak telefonjai voltak. Cellainformációk alapján egyértelműen bizonyítani tudták, hogy a gyilkosság idején mindhárman a sántosi erdőben tartózkodtak. Ehhez jöttek a biológiai bizonyítékok, Bence vére ott volt mindhármójuk ruháján és cipőjén. Ezeket a nyomokat nem lehetett kimagyarázni. De volt egy másik kulcsfontosságú szemtanú is. A vadász. Ő az, aki a sántosi erdőben összetalálkozott a gyanús alakokkal azon az éjszakán.
A vallomása összekötötte a szálakat, és később a bíróságon döntő súllyal bírt. 3 vádlott vallomása folyamatosan változott. Egyikük azt mondta, hogy őt fenyegették. A másik azt állította, nem is volt a helyszínen. Polc Erika végig az ártatlanságát hangoztatta. De a cellainformációk, a DNS és a tanúk vallomása mind ugyanarra mutattak. Nem volt többé menekvés, a bíróság elé kellett állniuk. 2013. májusában kezdődött meg a tárgyalás a kaposvári törvényszéken. A vádlottak B. József és K. József, P. Erika. A vád előre kitervelten, különös kegyetlenséggel 14. életévét be nem töltött személy sérelmére elkövetett emberölés. A per minden napját feszült figyelem kísérte. A közvélemény, a sajtó, a család. Mindenki a választ kereste. Hogyan történhetett meg mindez? A 3 vádlott folyamatosan változtatta a vallomását, és egymásra mutogattak. De a bizonyítékok megdönthetetlenek voltak. 2013. június 6-án a bíróság meghozta az ítéletet. Tényleges életfogytiglani szabadságvesztés mindhárom vádlottnál. Polc Erika lett ezzel az első nő Magyarországon, akit tényleges életfogytiglanra ítéltek. A tárgyalóteremben feszült csend volt. Amikor kimondták a büntetést, az egyik vádlott annyira sokkot kapott, hogy elájult. Mindezt 2014. január 10-én a pécsi ítélőtábla másodfokon is helyben hagyta. 3 ember, 3 élet, mindörökké börtönben. De ez a döntés nem hozta vissza Bencét, és nem gyógyította meg a sebeket, amelyeket ez a tragédia ejtett a család szívén. Erikát a rabtársai kitaszították. A gyerekgyilkos bélyegét viselve minden nap a megvetés céltáblája lett. A férfi elkövetők, Bogdán és Kertész hasonló sorsra jutottak. Az ő világukban sem volt kegyelem. Az ilyen bűncselekmény után nincs megbocsátás a falakon belül. A rabok szemében ők a legalja, és ezt minden nap éreztették velük. Polc Erika 2017-ben 5 évvel a gyilkosság után hunyt el a rabkórházban. Hivatalosan rákbetegség vitte el, de élete addigra teljesen összeomlott. Bogdán József és Kertész József is a börtönfalai között haltak meg. 2019-ben különböző egészségügyi okok miatt. Az ítélet beteljesedett, de Bence családja számára ez nem hozott megnyugvást, mert nincs az a büntetés, ami képes lenne visszahozni Bencét. A bíróság ítélete után a 3 vádlott élete véget ért a börtönben. De a valódi tragédia Bence családjában folytatódott. Nevelőapja Gyöngyi Sándor, akit Bence rajongásig szeretett, teljesen összeomlott. Fia elvesztése olyan sebet ejtett rajta, amely soha nem gyógyult be. Évekig próbált kapaszkodót találni, de minden nap Bence emlékével élt. Végül 2022-ben ő maga is meghalt. A fia mellé temették el Kaposváron. Bence családja darabokra hullott. Azok, akik szerették, soha nem találták meg a békét. És így vált a gyilkosság nem csak a gyermek, hanem egy egész család tragédiájává.